Nem egyszerű a mai témánk, mert amiről beszélni szeretnék, az egészen eltér azoktól a dolgoktól, amiket általában új fogalmakat megfogni. Tehát a lét poézise, a létezés ez egy költészet. Hányszor mondtam ugye annak idején, hogy hát verseket írni, olvasni azért érdemes, mert az kiviszi az embert ebből a szűk világból, ahol mindig nagyon szűk, ha elkezdi az ember követni a belső észlelését, leül és csendben van. Persze nem tud csendben lenni, ugye ez ott van a Facebookon is, hogy képtelenek vagyunk, mert állandóan valami szükség, valami megjelenik, valami zavaró megjelenik, valamilyen kívánság, valamilyen sérültség, valamiképpen akarom magam bizonyítani, valamiképpen az új paradigma az befejezi a pszichologizálást. Befejezi azt, hogy állandóan indokoljunk, hogy kinek miért és hány évtizeden kell foglalkozni azzal, hogy mert neki nehéz gyerekkora volt, vagy. De ezeknek mind van valahol valami jelentősége. Még egyszer mondom, a szellemi részről akarok beszélni. Arról, hogy mi észlelő lények vagyunk, határtalanok vagyunk, és plusz még fénylények vagyunk. Senki nem hiszi el. Tehát nyilvánvaló, hogy nem hiszi el senki, mert olyan mélyen van a program mindegyikünkben, olyan mélyen került bele az, hogy így kell jogázni. Ki mondja meg, hogy hogy kell jogázni? Ki mondja meg, hogy hogy kell élni? Ki mondja meg, hogy hogy kell... Tehát úgy élsz, ahogy a létezésedből áradó energia, mely többnyire és szinte, ha nem fáj valami az embernek, boldogság. A létezés energiája az boldog, örömteli. Persze van fájdalom is. És az a fajta teljesség, amiben vagyunk, az nem fixál a hiányra. Nem fixál, hogy mindig valamilyen probléma van, mindig meg akar oldani valami. Ki akar megoldani állandóan problémákat? Ki? Hát kizárólag az elme, az ego akar állandóan, az ő gyártja maga. A maga által gyártott problémákat akarja megoldani. És ugye abban a pillanatban megoldotta, megijed, hogy most nincs mind gondolkoznia, tehát most nincs mind gondokat csinálnia, és ezért gondolkozik tovább. És újra a gondoknak megy neki. Ez az univerzum, ez tele van élettel, minden él, és vannak szellemek, és vannak tündérek, és van minden. És van unikornis, és van viráglények, minden van. Descartes által, és azután ugye egyedül uralkodóvá vált, lekorlátozott létezés, ugye hihetetlen sok felfedezést és rettenetesen sok kényelmet, és mindig azért akarnak eladni nekünk valamit, hogy még kényelmesebb legyen, még kényelmesebb. Te azért hajtasz, mint kilóg a nyelvet, 12 órát hajtasz valamilyen kényelemért, és közben egész nap kényelmetlen. Becsaptak, hülyének néznek, ugye? Mindenkit egyszerűen szimplán hülyének néznek, és ezt az egész társadalom, az egész így van felépítve. És ha valaki ennek esetleg nem követi, az kiesik, az kívül áll, ugye, és akkor azt ugye, ezek akik bent vannak, lári-fári, mindegy. Nem ez az érdekes, de az az érdekes, hogy felébredjünk. Tehát a felébredés pedig ráébredés arra, hogy mi nem vagyunk tökéletlen lények, mi nem vagyunk korlátozottak, mi nem vagyunk, persze, hogy esik az eső, alig bírok állni, ezért mit tudom, fáj a jobb lábam, és akkor mi van? Ugye? Nem szűnik meg a teljesség, a tökéletesség hívása.
Ez nem szűnik meg, ez mindig van. Mindig, mindenütt, örökkön, örökké megvan ez a lehetőség, és a lények mind csodálatosak. Újra fel kell támasztanunk, fel kell élesztenünk az egész univerzumot. Azt, amit a görögök tudtak, azt, amit a régiek tudtak, hát a görögöket mondjuk, mert mindig a görögökről van szó. De az összes régi kultúra tudta, hogy vannak szellemlények, hogy van rengetegféle lény létezik. A hegynek van szelleme. Minden szellemi. A teremtés szellemi. Most derül ki, hogy a tejútnak a karjai leesnének. Mi tartja a tejutat? Olvasom valamikor. Hát most az az éter, az energia, valami tartja, mert tulajdonképpen le kéne esniük. Ugye nem esik le. Van egy ismeretlen energia, amit a régi emberiség úgy hívott, hogy éter. Ugye az egy sűrű valami, és most lassan jövünk oda, hogy ez létezik. Mindenütt létezik. Ilyen értelemben nincsen halál. Ugye? Ilyen értelemben nincsen születés. Nem véletlen, ugye ez a kérdés a zenben, hogy mi voltál a születésed előtt. Tehát, ha mi megmerünk fordulni a barlangban, a régi hasonlattal, vagy az új hasonlattal, most mit tudom én, lekapcsolom a laptopot, vagy a mobiltelefont, mondjuk kikapcsolom egy napra, vagy... Ezek nagyon jó, de nem arról van szó, hogy ezek rosszak. De rabszolgák lettünk. Mindenki rabszolga. És mindenféle papolás, vallás, tudomány, minden csak ezt a rabszolgaságot szolgálja. Az ember nem rabszolga, nem így született. Az ember a teremtés koronája. Az ember Isten képmására lett teremtve. Semmilyen más nincsen, nincs majom, meg kutyafüle. Az ostoros egysejtűnek a tökéletes lényét a tudósok bebizonyították, hogy nem lehet megcsinálni. Egy ostoros egysejtűt nem tud az evolúció létrehozni. Nem lehet. Ki van zárva, hogy összerakja a részeket. És most már rengeteg olyan tény van, ami bennünket felszáll, és ráfixálnak bennünket olyan korlátozott életre. Legnagyobb vágy egy play láda, ami be van festve, és megy magától. Legnagyobb vágy néhány tégla, hogy össze legyen rakva, és oda rá legyen van. Ez az emberiség vágya, ide korlátozták a végtelen tudatunkat. Ide korlátozták a hatalmas lelkünket. Ide korlátozták a szeretetünket. A paradigmaváltás az az, hogy ezt felismerve felébredünk, és nem félünk. Nem kell remélni semmit, és nem kell félni semmitől. Ne féljetek. Ne féljetek, és ne reménykedjetek. Ugye? Ne reménykedj semmiben. Higgyél, és szeress. Ennyi elég. Pontosan ennyi elég. És ebből semmi több nem kell. De az ember mindig reménykedik a jövőben, a majdban, a jövőben, és mindig a múl, ha ez megvan, ha az megvan, ha itt lesz, ha ott lesz. Nem lesz soha. Nem leszel soha boldog. Nincs a jövőben boldogság. A múlt, amikor öreg vagy, már mutogatod a képeket állandóan, gyerekeidet, az unokáidat, meg a mit tudom én, micsodákat. Hát rendben van, szép dolog ez, hogy van. Na de könyörgöm, a te életedről van szó. Vissza az élet alapjához. Az élet alapja az észlelés, háromszor is elmondva is az észlelés, a cselekvés, ugye, és a képzelőerő. Mi csak úgy tudunk egy új világot teremteni, ha a képzelőerőnket használjuk. Ezeket fogalmakkal lehet használni, nem képekkel. Ha rámész az internetre, és megnézel egy filmet, vagy megnézed a képeket, azok halott dolgok.
Bár most is éppen, ugye, Lajos felveszi. Sajnálom, az halott. Ami él, az a fogalom. A kép nem él ott, nincsen. Nincsen. Az élet a fogalomból keletkezik, mert ha azt mondom, hogy bálna, és te egy bálnát odaraksz, mint képet, akkor én le vagyok korlátozva arra a bálnára, arra a helyre, azon módon kinéző, így típusú bálnára, vagy bogárra. De a bogár, a fogalom, bennem meglévő kép, ugye, mert képzelő erő, tehát megvan, van ennek helye, de a sokkal tágasabb, mintha megnéztek fotók. A fotók halottak. Nincs ott semmi. Nincs ott semmi. Akármennyire is ugye Lajos másképp gondol, ez nem baj, mert miért ne? De mi nem ezek a képek, amit te festesz, vagy ugye valamit más, de ebben nem érdemes belemenni. A lényeg az, hogy az élő dolgokkal kell foglalkoznunk, az élettel. Ami él, az pedig nem, az fogalom, megfogom, és elengedem. Megfogom, és elengedem. Most ez a mondat elhangzik. Gondoljátok, hogy én gondolkozva beszélek? Hát lehet, senki nem beszél gondolkozva. Alapvető tévedés, mindenki azt hiszi, hogy ő gondolkozik. Hát ha gondolkoznia kéne, hát akkor nem tudna a következő szót kimondani. Hát hogyan, hogyha most ezt el kéne gondolnom, és idegen nyelven, ugye, hogyha az ember idegen nyelvet beszél és tanul, akkor ezt egy kicsit jobban lehet követni, hogy most akkor megakadtál, de megakadsz az anyanyelvedben? Nem akadsz meg. Nem a gondolat mondatja azt, ami van, hanem a létezés, a mondódni kívánó, az ember szelleme mondatja a mondókáját. Becsaptak bennünket. Átvágtak. Az új paradigma az ébredésről szól. Újra felébresztjük magunkat, újra felébresztjük a világ. Nem a papok ébresztik fel, még csak nem is a sámánok, nem is a tudósok, hanem te magad vagy az, aki felébreszti ezt. Ugye? Neked magadnak kell felébredni. Benned van a bodhicitta, benned van a tao, megkaptál minden feltételt, de félsz, meg reménykedsz. Mit reménykedsz? Miben reménykedsz? Mitől félsz? Nincs. Higgyél, szeress, kész. És dolgozz nem a képzelődéssel, nem az álmodozással, ugye, mert mind ketté ágazik, most ugye mondjuk itt van a kép, a képzelődés és álmodozás, és ott van a képzelő erő. De a képzelő erővel tudunk egy új világot teremteni. Hát amikor a lehetetlen volt, hogy hívták azt a délelőtt eszembe jutott az a festő, aki próbált repülni, ikonfestő, és nagyon jó film volt, orosz film, Rubljov, Andrei Rubljov, igen. Rubljov. Ugye tehát nem hitt el, hogy nem lehet repülni. Hát azt mondták, ez hülye. Hát mindig azt mondták, tehát aki valami egészen új dolgot, egy egészen újat mer mondani, mer csinálni, mer valami mást. Tehát azt az emberiség mindig lehülyézte, legjobb esetben nem akasztotta fel, vagy nem kötötte, mit tudom én, keresztre, vagy stb. De meg kell értenünk, hogy eljött az az idő, amikor abszolút szükséges ez a dolog. Nincs tovább. Nincs további kényelem, nincs további jó, fel lehet még fedezni ezt, meg azt, de nincs jelentősége. Hát egy élő univerzumhoz képest az, hogy most a gyorsítóban rájönnek arra, hogy most az üres, hogy van-e 300 000 kilométernél gyorsabb sebesség, persze, hogy van. Hát minden hülye tudja, a gondolat. Nem? Hát ezek, és így tovább. De nem a gondolat, hanem a létezés
egésze adja meg nekünk. Persze, hogy kell a személyiség, persze, hogy kell az, hogy mi éhes vagyok, most már fáj a lábam, vagy most már unom az ülést, vagy millió dolog van, de ez nem annyit jelent, hogy mi korlátozottak vagyunk. Természetesen azt mondjuk, ugye, hogy jó, hát hogyha nem tudom, megijedek egy nagyobb dologtól, akkor egy kisebb dologba megyek, és azt a kisebb dolgot tudom integrálni, akkor azt úgy elbírom viselni. De nekünk egyszerűen el kell viselni a megvilágosodást. Ez nem kérdés, ez nem hobbi, ez a valóság. El kell viselnünk a valóságot. A valóság az mindazok a lények léteznek, amik valaha voltak. Hát van egy explicit világ, meg egy implicit. Az implicit nem látható, az explicit látható. Ugye? Na most, aki csak a láthatóban hisz, hát az manapság mit mondjunk rá? Nem is tudom, mit lehet erre mondani. Ugye? Őslény, vagy nem is az őslények az őseink hittek a szellemekbe. Legalább, ugye? De hát hogyha csak a láthatóra korlátozod magadat, hát akkor újra az intuíciónk, az inspirációnk, a lelkesültségünk, be kell indítanunk ezeket a motorokat. Be kell indítani magunkban, hogy mi nem akárkik vagyunk. Mi emberek vagyunk. És abban a pillanatban, amint te elkezdesz a teljességben hinni, hát hogyha egy sejt teljes, hát hogy egy baktérium teljes, akkor neked mi a bajod? Hogyan lehetséges, hogy eltöltünk egy életet azzal, hogy mindig valami hiányzik? Persze, vannak kisebb teljességek, nagyobb teljességek, még nagyobb teljességek, bármekkora teljességek lehetségesek. És van vágy, persze, hogy van vágy, persze, szép az, minden belefér. Minden belefér, tehát beleférnek azok a dolgok is, amikre azt gondoljuk, hogy jaj, ez borzasztó. Csak nem elég tágas a szemléletünk. Ha tágasabbá tennénk a szemléletünket, akkor a térben mindenütt középpont van. Mindenki a középpont. Mert a térben vagyunk, ugye. Tehát, mivel mindenki a középpont, mivel mindenkiben megvan a bodhicitta, mivel mindenkiben megvan a tao, mivel mindenki észlelő lény, mivel ez az észlelés határtalan, ezért bár de facto mindenki megvilágosodott. Ez nem valamilyen csí, vagy prána, vagy jóga, vagy valami. Már az vagy. Na most ugye a kérdés csak az, hogy meddig mersz megvilágosodott lenni. 1 percig? Fél percig? 1 másodpercig? 5 percig? Jó Isten, én megvilágom, hát hogyne, hát a nagy mesterek meg a túrót. Tisztelet a mestereknek és mindenkinek. Az összes, minden nap csinálunk ilyen meditációt, azok a fogalmakkal, amikkel az isteni lényeket jelöljük. De mi hasra estünk azok előtt, a régi dolgok előtt, amivel nem csináltak más, csak uraltak bennünket. Ha hatalomról szólt, az egész buli, megfélemlítettek bennük, és mi hagytuk. Ez a baj. És kivettük magunkból az saját autonómiánkat, és átadtuk valakiknek, valakiknek, hogy majd ők megmondják. Hát ma látjuk a világban, hogy senki nem tudja megmondani. Persze nagyon sok pénzt lehet keresni, ha ügyesen adod el ezeket a dolgokat, és nyilvánvalóan jó könyveket írsz, és stb., amire tele vannak a könyvesboltok, de ez nem kell. Hát ő abból meggazdagodott. Most mindenki a pénzre hajt, ugye? Persze, hát kell a pénz az élethez. Na de
paradigmaváltás annyit jelent, hogy felmondjuk a régit. Egyszerűen felmondunk, mi az egész, mi történik 100 generáció óta. Nem minden generáció azt reméli, hogy a következő megvilágosodik. Nem minden gyerekben, aki megszületik, nem minden gyerekben az van, hogy majd ő megcsinálja, majd ő megvilágosodik, majd ő megteszi, amihez te gyáva vagy. Átruházom a feladatot neki. Nem ezt csináljuk időtlen idők óta. Nem az a remény, hogy ő majd megcsinálja. Nem az a félelem, hogy ő nem csinálja meg, hanem beteg lesz, meghal. Erről szól az egész történet. De micsoda ez? Mi vagyunk azok, akik ezt megcsinálhatják, akik tulajdonképpen rájöhetnek arra, hogy kiteszik a zsarnokot magukból, kiteszik a félelmet, kiteszik a gondolkodást, a gondokat, kirakják egyszerűen. Pakli ide, delete, törölve, kész. Hát most ott van minden tudás. Tehát ugye az előbb mondta, hát a tudás most már nem érdekes. Hát ki a túrót érdekel, hogy az egyetemen egy professzor előadjon csak azért, hogy jól megéljen. Tehát ott van minden rajta. Az egész képzés, 3 egyetemet végeztem, 8 diplomám van, meg minden fene. Az egész 3/4 teljesen felesleges, az nem másról szól, mint arról, hogy felfújjunk valami apróságot. És az élet értelmét, a legfontosabbat, a legeslegfontosabbat, hogy ki vagyok én, mi ez az egész, miről szól, erről nem szól semmi. Csak akkor pszichologizáljuk, hogy azért, mert te neked ekkor így sérültél, akkor most innen kell. 50 éves korában végre kijött az, hogy mit tudom én mi. De hát nem erről szól a történet. Hát Istenek vagyunk, és semmik vagyunk, és az vagyok, aki vagyok. Mi minden, tehát mi több oldalról, ha kinyitunk, akkor mi tényleg mikrokozmosz vagyunk, mi tényleg mikroteosz vagyunk. De ez nem jelent semmit, ettől még pisilnem kell. Hát ettől még ugye éhes vagyok. Ettől még de ez nem baj, ez belefér. Minden belefér. Ettől még beteg leszek, ettől még meghalok, ettől még minden belefér. Csak nem merjük tágasra nyitni az életünket. Nem, mindig, mert valaki belepofázik. Valaki megmondja, hogy mit csinálj. Nem mondja meg. Ugye? Valakik mindig elkezdik mondani, hogy miért vagy ilyen. Jaj, te milyen más vagy most. Ugye? Ha egyszer nem engedelmeskedsz, nem úgy viselkedsz, hogy tőled elvárják, akkor azt mondják, hogy hát itt te nem milyen, te most nem vagy magad. Ugye? Akkor te nem vagy magad, mert mertél valamit csinálni, ugye? Mertél egyszer az életed, persze úgy visszahúzódsz a csigaházadba, mint a 7 szentcsillag. Kölcsönösen zsarnokoskodunk. Kölcsönösen megijesztjük egymást. Kölcsönösen bezárjuk egymást. Kölcsönösen kiárusítunk mindenféle papírokat, pléládákat, és közben romlik a föld ökológiája, közben nyírjuk a dzsungelt. Nyomvat 3 milliárd dollárt kellett volna adni, mit tudom én, melyik olajállamnak, hogy ne hagyják abba az őserdőt. Nem kapták meg. Ugye? Tehát egy agyrém, amiről ez a világ szól. Bedumálnak ilyen hülyeséget, hogy akkor most itt demokratizálunk, ott demokratizálunk. Semmi demokratizálunk, elfoglaljuk azt az országot. És akkor ugye valaha azt mondták, hogy most hozzuk a kereszténységet nektek, barbárok. Mit csináltak? Elfoglalták. Elfoglalták és kinyírták őket. És ez vagy 10 000 éve, vagy 5 000 éve. És mindig valamilyen szlogent kitalálunk a felsőbbrendűségünkre. Mert mi felsőbbrendűek vagyunk. Ugye? Különösen a fehér ember. És mindig
nem kell semmilyen felsőbbrendűség. Nem kell többnek lenni, mint egy cinkének. Cinke is Isten. Isteni teremtény. Nem kell felsőbbrendűség és semmilyen komplexus. A komplexusokat ki lehet dobni az összeset. Nincs értelme. Szabadon járni, kelni. Az ember szabadságra van teremtve. A költészetben hány olyan vers van? Emelt fővel, boldogan, mosolyogva, kitárt szívvel, lélekkel, mellkasodat felemelve, nem behúzva, ugye, megalázva. Amint az ember erre rájön, voltak olyan időszakok egyébként, a kínai történelem is volt olyan, hogy akkor ezt egyszer csak elkezdték az ember hinni, hogy ők autonómok. Egyszer csak például elkezdenének az emberek bartelozni, és azt mondanák, hogy fütyülünk erre az egész társaságra. Meg stb. Ugye? Paradigmaváltás nélkül ezt a világot ők, akik uralkodnak a bankokba, a politikába, a katonaságnál, a stb. Helyeken, nem lehet megcsinálni. Csak több drog, több gyógyszer, több kémia, több olaj, több zsarnokság, több hazugság. Ez az egész egy hazugság. Minket a hazugságba beleneveltek, és akkor azt kell elhinned, hogy te olyan vagy, meg olyan vagy, meg amolyan vagy. Az ember maga a világ, és a világ maga az ember. Krishnamurti. Krishnamurti is ugye jött és hozta a szabadságot a 60-as, 70-es években. Már nincsen. Most már más van. Tehát az ember a világ. Mi vagyunk a világ. Nem kellenek nekünk se papok, se sámánok, se tudósok, se senki. Guruk se kellenek, semmi nem kell. Az ember egy szuverén, autonóm, igazi teljesség maga. Ha hiszed, ha szeretsz, akkor meg tudod csinálni. Ha nem, akkor továbbra is rabszolga vagy. És nincs mese. De nem érünk rá. 2014, ez nem 1914, ugye, bár akkor éppen az első világháború kezdődött, ezt felzabáljuk a földet. Szétszedjük, szétcincáljuk, és mint a patkányok szaporodunk, és akkor ugye nem lehet ezt már nem lehet csinálni. Ez nem fog menni még 100 évig, hogy megint akkor újabb pléládákat és reklámozzuk a kirakott belű nőkkel. Ugye? Hogy vedd meg, ugye, mindenre vedd meg, a szex. Ugye? Szex is. Miért reklámozzák állandóan a szexszel? Mert hiányzik. Mindig az izéről van szó, mindig arról van szó, hogy mindenütt mutogatják, hogy szexuálisan felszabadultak a mai emberek. A nagy túrót felszabadultak. Nem szabadultak fel. Ugyanolyan beszarjak, csak másképp, mint régen. Most akkor drogozni kell, be kell menni, elmentek a diszkóba, a buliba, akkor be kell inni, akkor bedrogoznak, akkor kimennek, akkor mit tudom. Micsoda világ ez? Micsoda világ? A teljesség van, az Isten, a szellem, a lélek, a drágaság, a gyönyörűség, a szépség, a jóság. Ez van. Nem pedig az a disznóság, amit a filmekben mutatnak, amit Hollywood lenyom a torkunkon, minden egyes alkalommal. Micsoda világ ez? Bemegyek a moziba, és mindenki jön egy ekkora izével, hogy az Istenbe hívják, pattogatott kukoricával, meg kólával. Hát így, mint egy katedrálisba. Beültünk a múltkor a Rékával, és egy ilyen, mit néztünk meg ezt a mesterséges intelligens? Hogy? Transzcendens megnéztük. Ugye jön a mesterséges, jön, egyébként jön. Ugye mellékesen meg jön is.
Megnézzük ezt a transzcendens. Na most ugyanúgy, mint ahogy a katedrálisban régen a papok mentek fölfelé a lépcsőkön, pontosan így mentek fel, én 1 kilós izékkel, ugye a fiatalok, ugye hihetetlenül ártalmas. Én már csak annyit jegyzek meg valamiről, hogy szar vagy jó, kész, nekem ez elég. Nekem nem kell fiziológiai indoklás, meg blablabla, ezt csinálja, azt csinálja. A popcorn, a pattogatott kukorica szar. Kifejezetten egészségtelen. Hozzá 1 liter kóla, ami a másik csapás az egészségre. Persze 20 évesen még lehet néhány csapást mérni, de 40 évesen már elkezdődik a balhé. 60 évesen aztán már ott van a nyekergés. És vonul fel mindenki, ugye, vonul fel, mint a katedrálisba, izével, egyik kezükbe, ez a másik, és mennek. És mindegyik ott eszi, mint egy majom. Mint egy majom. Hát ez majomlét. Hát ez mi ez? Ez az emberi létezés? Ide süllyedtünk, hogy egy filmet csak úgy tudsz megnézni, hogy tömöd a szádba azt a szart, és hozzá iszod ezt a koffeint. Hát erről beszélünk, vagy ez ami ide degeneráltak bennünket, és ezt mi megengedtük? Miért engedtük meg? Mert gyávák vagyunk. De megfélemlítenek bennünket. Akkor te nem leszel ez vagy az. Nem nevezünk ki igazgatónak. Nem kapod meg nem kapsz egy plecsnit, de hivatalosan is díjas valami vagy. Nem játszhatsz ott, nem csináltod ezt. És akkor mindenki behúzza a fülét, farkát, és igenis. A úgynevezett demokráciában. Na, szóval ezek már kitérők, eltérők, feleslegesek, és akár el is lehet őket felejteni. De azt, hogy mi autonóm, a Taót megtestesítő, Buddhát, a létezés, de mit kell Buddha is, ez is hülyeség. Minden ilyen egy marhasság. Csak ki vannak nevezve, ilyen kitaláltuk, hogy Buddha. És akkor mi van Buddha? Egy 2 millió, 100 millió Buddha szobor van ott az Ázsiában. És akkor mi van? 100 millió Buddha szobor, ott ülnek és nézik. Ugye? Így kell meditálni, úgy kell meditálni. Egyszerűen ülj le, maradj csendben, észlelj, befele, lélegezz, észlelj, kifele, és legyél. Nem kell ezt Buddhának mondani, nem kell ez szutrákat mormolni, nem kell ezek imákat mormolni. Lehet, persze, mi is csináljuk, hát miért ne? Hát csak úgy a játszásiból. Az egészet, ugye mi a halál komolyan veszünk, ugye miért veszünk olyan komolyan mindent? Miért? Mert én. Lajos, kábléces. Ugye? Tehát a fontosság. De mi annélkül vagyunk fontosak, hogy fontoskodnánk. Minden egyes emberi lény, mindenki fontos. Nem azért fontos, mert fontoskodik, mert fontos pofát vág, vagy azért, mert most jön az angol, begging for love, ugye? Koldul a szeretetért. De mindenki koldul a szeretetért. A szeretet koldusai. Annyiféle koldus van, végignézek, milliárdos, vagy ilyenkora pléje van, vagy kicsi plé, vagy nincs is mindegy, akkor is koldus. Hol ezért koldul, hol azért koldul, hogy amazért koldul. Hát mi nem vagyunk akárkik. Még igazi, szuverén emberek vagyunk. Nekünk van egy képzelő erőnk. Ezzel a képzelő erővel, az új paradigmával képesek vagyunk egy új világot teremteni. Az új világ félelemmentes. Az új világ reménymentes. Nincs remény, nincs miben reménykedni. Az egész marhaság. És nincs mitől félni. És ahogyha ezeket feladtuk, viszont megvan
a létezésünkből eredő hitünk, a rendíthetetlen hitünk abban, hogy vagyunk, mert észlelünk, nem? Rendíthetetlen hittel vagyunk, és szeretünk. Szeretjük egymást. Kedvesek vagyunk. Nem mindig finomak, mert néha durvák is vagyunk, ez is hozzátartozik. Sok minden hozzátartozik. Megengedhetjük a nagy térben, amelynek a központja én vagyok, azaz, hogy te vagy, azaz, hogy mi vagyunk, azaz, hogy bárki, aki arra rájön, hogy ki a középpont. Hát te vagy a középpont, én vagyok a középpont. Mindenki a középpont. Pont a közép. Ez a megvilágosodás. Ma ez az új paradigma, felé mozdulunk el, túl azon a régi tudásokon, és az új tudásokon, és a tudósokon is túl. Túl a papokon, túl a tudósokon, túl a művészeken, túl mindenen. De ez nem azt jelenti, hogy nem becsülöm meg őt, mint ember, mert ő is ugyebár egy teljesség. Ez egy másik oldal. De ne uralkodjon rajtam. Nem kell az uralom. Egyenrangú, méltóságteljes, szép, sugárzó, drága, és így tovább. És költészet. És költészet. És nem csak önsajnáló költészet, a magyar költészet 90%-a zseniális, persze, de olyan önsajnáló, meg olyan búsklakodó, meg olyan elárvult. Defektus vagy prefektus? Depressziós, igen. Igen. A depresszió is belefér, egyébként belefér. Depresszió is az ego. Ez is az ego, persze. Mindegyik az ego. Tehát amint az önsajnálat, az önfontosság megszűnt, nem kell magyaráznod, hogy te miért vagy, te ki vagy. Nem kell mit kell magyarázni? Itt vagy. Isten arcára, kész. Most, hogy így mondod, arra jöttem rá, hogy ha nem gondolkodom, akkor is vagyok. Hát ez az. Sőt, akkor vagy igazán. Akkor igazán, így van. Tehát, és mindenki be van, hát megyek a buszon, bárhol vagyok, a metrón, a buszon, nézem az embereket. Mindenki bele van ásva a gondjaiba, bele van ásva a izéjébe, ebbe, vagy valami bele van ásva szegény. És a másik mondja azt a hülyeséget, aztán 20 hülyeséget hall, és ő is 20 hülyeséget mond. És így gyarapodik, továbbadja, gyarapodik a jelentéktelenség. A jelentéktelenség, a pszichizmus, mert nem tudunk hogy mi bajod ezzel, mi bajod azzal, meg azzal, mert nem merünk azok lenni, akik vagyunk. A Lár Andris azt érdekelte, hogy bábú vagy. Ja. És azóta is igaz. És az is. Így van. De mi az az erő benne, aki ezeket a bábukat mozgatja, nem értelmes irányba? Nem az értelemről szól a történet. Még többről szól, a teljességről. Tehát a teljesség pedig van. Tulajdonképpen mindig van. Tulajdonképpen az, hogy valaki mennyire tudatos. Hát Istenem, ő annyira nem tudatos, mert 20 éves, én meg 70. Mert ő még jön egy akármilyen reinkarnációba, vagy akárhonnan, vagy akár... Mindegy. De ő is ugyanolyan méltó és teljes, mint én. Vagy akinek én mondom, meg ugyanis nincs is én. De hát mindegy, van is, meg nincs is, ezeket már nem érdemes. Ugye, mert az Atmán, ugye több ezer évig mindenki azt hitte, hogy az Atmán. Aztán jött a Buddha, és azt mondta, hogy nincs Atmán, hanem Anatmán. Nincs, csak összerakott van, az egész egy összerakott cucc, ami szétesik. A test szétesik, az érzések szétesnek, a gondolatok szétesnek, tehát az összerakott, nincs Atmán. Buf, kész. De a tér van, az együttérzés van, a megvilágosodás van.
És ez most van. Nem valamikor, hanem pontosan ebben az áldott pillanatban. Minden ilyen pillanat áldott persze. Voltak olyan rövid korszakok, Kínába, Indiába, azt hiszem Egyiptomban is, tehát több helyen, különösképpen Amerikában, tehát az indiánoknál, különösen az indián, talán ott leginkább, ugye a Hopitól a Toltékokig, ugye ott voltak olyan időszakok, amikor ez megvolt. Voltak olyan időszakok, amikor ez kézzel foghatóan ott volt, ugye, és az ember, és azt hiszem, hogy talán még a mi kultúránkban is volt egy olyan időszak az ázsiai sztyeppés világoknál, ugye, amikor mindenki egyszerűen úgy volt valaki, hogy csak úgy, magától. Mert mindent tudott. Mert mindenki tudott mindent. Mindent, ami lényeges volt. Hát ezek már az ész kérdése. Millió érvet lehet mondani, annyiféle indok van, annyiféle okosság van. Okossággal tele van minden, de szart nem ér. Nem ér semmit. Az indoklások nem érnek semmit. Nem lesz semmi jobb. Semmi jobb azzal, hogy megtudok 100 dolgot, meg tudom indokolni 30 féleképpen a dolgokat. Semmit nem ér. Nulla. Én kurva okos vagyok. Minek? Ahelyett, hogy lettem volna abban a pillanatban. Sokkal jobb lett, hogy abban a pillanatban boldog vagyok, és nem okos. Nem okosnak kell lenni, boldognak.